Thomas Magnum. Frikai Darázi. Jaj, Tomi. Fáj már, mi? Nagyon. Nagyon fájhatok. Hát fájni fog. Nem fog. Most. Á, a fülem betúba. Utána? Nem. De beragadt. Beleragadt? Na hát ilyen se volt még. Rögtön eldobom az anya. Bocsi. Beleragadta. Húha. Mentünk a sebészetre. Nem, mert megoldjuk. Megkérhetem, hogy ezt fogja meg így. Megengedhetem? Igen. Jaj, Tomi, a füled lenyisszantják. Já! Á! Fáj. Nem, hogy ne fájna! Hát még így se raktam be fülbe valamit. És ezt rárakom a hátulját, hogy ne fogyogjon ki. Jó? Mozgatni, forgatni. Így beleragadsz. Jó lesz. Maxi? Aha. Mozgatni, forgatni 4-6-7, és utána bármilyen fölbevalót belerakhat, ha nem fémallergiás. Nem fémallergiás. Az már mondott, hogy ez önjogos. Ha belerakja. Én elmondtam, nem. Én nem mondtam. De engem ne filmezzen ki. Nein, van a lobby már. Jaj, itt Az kevés, igen. 500 a fölbevaló,